Sziasztok! Szeretettel köszöntöm mindenkit. Az, hogy Veszprém elnyerte az Európa Kulturális Fővárosa címet 23-ba, nem jelenti azt, hogy csak ebben az évben lesznek programok. Már 21-ben és 22-ben is elkezdődik a programoknak az előkészítése és a programoknak a felvezetése, ami azt jelenti, hogy már idén is és jövőre is bőszámmal rendezünk meg eseményeket, és ma már egy rendezvényszervező nem teheti meg azt, hogy ne foglalkozzon a fenntarthatósággal, és mi, mint LKF, ezt felelősségünknek is érezzük, hogy ebben egy kis iránymutatást adjunk, és előremutató példákkal jövve Európából, ezt a tudást átadjuk azoknak a rendezvényszervezőknek, akik az LKF-hez kapcsolódnak, úgyhogy Ákossal mi így dolgozunk a programnak a fenntarthatósági vonulatán, és erről szeretnénk ma nektek beszélni. És én át is adom a szót. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Na, amit most be fogunk nektek mutatni, csak cseréljünk helyet, mert itt látom a diáinkat. Amit most be fogok nektek mutatni, az, hogy hogyan próbáltuk meg ezeket az Európában aktuális trendeket adaptálni ezekhez a rendezvényekhez, amik itt fognak megvalósulni, vagy most már elkezdtek megvalósulni 2021-22-ben és végül 2023-ban. Átnéztük azt, hogy milyen törekvések jellemzőek most a rendezvényiparra ahhoz, hogy környezetileg fenntarthatóbbá tudjon válni, és ezekből hoztunk létre egy, most remélem, hogy a léptetés is működni fog, ezekből hoztunk létre egy kritériumrendszert, de mielőtt a kritériumrendszert bemutatnám, szerettem volna felhívni a figyelmeteket az ENSZ által kitűzött fenntartható fejlődési célokra, mert gyakorlatilag ezek a kritériumok rendszerek, illetve maga az egész fenntarthatóság diskurzus a rendezvényszervezésen belül, az erre alapszik. Talán ismerős számotokra, aki fenntarthatósággal valamennyire behatóban foglalkozott az elmúlt években, már találkozott ezekkel a célokkal. 17 olyan cél, amit a fenntarthatóbb jövő érdekében közösen próbálnak meg elérni az államok, és amikor a rendezvények vagy a kulturális iparban fenntarthatósági célokat tűznek ki az érintettek, akkor azok mind-mind visszacsatolnak ezeknek a céloknak valamelyikére, nyilván nem mind a 17-re, de azért az éghajlatváltozás elleni fellépés az nagyon erősen tetten érhető a rendezvényeknél, a fenntartható városok és közösségek, ugye a rendezvények nagy része az a városi szövetbe épül be, sokszor nagyon kifejezetten urbánus kultúra, ami a rendezvényekre jellemző, a felelős fogyasztás és termelés szintén problematikus a rendezvények kapcsán, ha belegondoltok, nagyon sok rendezvény kifejezetten fogyasztás generáló hatású, tehát nagyon fontos, hogy a felelős fogyasztást, mint egyfajta ilyen féket vagy ellensúlyt beépíteni ezekbe. Illetve a szárazföldi ökoszisztémák védelme, ezt is, hogyha belegondoltok, sok rendezvény jár elég nagy felfordulással, és ezeknél fontos az, hogy azt a környezetet meg tudják óvni a szervezők, amikben megvalósulnak ezek a rendezvények. Szóval azok az intézkedések, amikből mi a kritériumrendszert összeállítottuk, azok mind valahogy reflektálnak a 20-30-as fenntarthatósági célokra. Amit itt láttok, az a kritériumrendszer, amit mi számon kérünk az LKF égisze alatt megvalósuló rendezvényeken. Láthatjátok, hogy nem minden kötelező, nem mindenki számára, attól függően, hogy mekkora projektről van szó, attól függően több és több elemet kell nekik is megvalósítani. Én most ezeket az elemeket, amik itt fel vannak sorolva, ezeket fogom nektek bemutatni. És a végén meg egy kicsit szerettem volna beszélni majd a körkörös gazdaságról, hogyha a fesztivál szervezésben, vagy a rendezvény szervezésben általában a körkörös gazdaság, az hogyan válik egy egyre fontosabb törekvéssé. És mindezek után még majd a Maresz el fogja mondani, hogy hogyan lehet csatlakozni hozzánk ebben a munkában, mert erre is van lehetőség annak, aki érez magában elhivatottságot. Az első kritérium az volt, vagy hát az most is az,
hogy a fenntarthatósági intézkedéseket valakinek koordinálnia kell. Tehát nem elég, hogy egy szervezet eldönti, hogy bevezet bizonyos dolgokat, hogyha ennek nincs egy felelőse a szervezeten belül, akkor ez a bevezetés ez nem lesz elég hatékony. Kell egy felelős, aki ezeket az eldöntött intézkedéseket adaptálja a szervezet egészében, illetve kell valaki, aki ezt monitorizni is tudja, aki képes arra, hogy a folyamatokat ellenőrizze, visszacsatolást nyújtson, méréseket végezzen, és hát összességében a munkaszervezeten belül a fenntarthatósági intézkedéseket ellenőrizze. A MARESZ, aki ezt az LKF-en belül most elvégzi, egyébként ebben nagy karrier lehetőségek vannak, ugye sok az egyetemista, úgyhogy érdemes erről beszélni, hogy külföldön már nagyon-nagyon sok nagy fesztivál, rendezvényszervező cégnél vannak fenntarthatósági menedzserek. Magyarországon én azt gondolom, hogy 3 van, ebből 2 vagyunk mi, a MARESZ itt az LKF-nél, én meg a Szigetnél, és ezen kívül a kézilabda világbajnokság, a 2022-es kézilabda világbajnokság szervező csapatában van egy dedikált fenntarthatósági menedzser. Mi úgy látjuk, akik így európai szinten egymással beszélünk ezekről a problémákról, hogy ez egy új karrier lehetőség a fiataloknak, akiket érdekel a kulturális ipar, akit érdekel a rendezvényszervezés, szükség lesz ilyen fenntarthatósági menedzserekre egyre nagyobb számban. A fenntarthatósági menedzserek egyik feladata, hogy az adatokat begyűjtse. Itt is egy európai trendet szerettem volna kiemelni. Nincs is erre igazán szép magyar kifejezés, de valami olyasmi lenne lefordítva, hogy az ilyen adatalapú gondolkodás. Ugye nagyon, tehát hallottatok már a greenwashingról mindenki, erre sincs szép magyar szó, a zöldmosás. Nagyon sokszor vádolják a különböző cégeket, szervezeteket azzal, hogy amiket intézkedéseket bevezetnek, azok inkább csak elfedni próbálják a káros tevékenységeiket. Az adatszolgáltatással, az adatalapú gondolkodással lehet valami fajta ellensúlyt képezni ezekkel a vádakkal. Ennek az a lényege, hogy nem elég dolgokat végrehajtani, de meg is kell őket mérni. És hogyha megméred őket, akkor látod évről évre, hogy hogyan változik az adott tevékenységnek a környezetterhelése. Ebből tudod azonosítani, hogy milyen beavatkozásokra van szükség, illetve ezt, hogyha nyilvánosságra hozod és biztosítod az elvárható transzparenciát, akkor ezáltal tudod a saját tevékenységeidet hitelessé tenni, ezáltal tudod ezeket a greenwashing vádakat magadtól távol tartani. Itt egész pontosan arról van szó, hogy pontosan tudja mérni egy adott szervezet, hogy mennyi hulladékot termel, pontosan tudja mérni, hogy mennyi energiával, fogyasztásával jár a tevékenysége. Minden évben, hogyha ezeket a méréseket újra és újra egy szervezet végrehajtja, akkor látszik, hogy a bevezetett fenntarthatósági intézkedések azok eredményesek voltak-e vagy sem, vagy látszik az, hogyha valahová újabb erőforrásokat kell csoportosítani. Tehát ez egyfajta minőségbiztosítást jelent a fenntarthatósági intézkedésekhez, és a hitelességét, a szervezeteknek a hitelességét támogatja. Most ugye azokról van éppen szó, hogy milyen elvek mentén szerveződik a fenntarthatósági intézkedéseknek a bevezetése. Szó volt már a 20-30-as fenntarthatósági célokról, szó volt az adatalapú gondolkodásról, szó volt erről az ilyen szervezetfejlesztési problémáról, hogy kell legyen egy felelős egy szervezetben ennek a tevékenységnek. A másik nagyon fontos elv, amit ki kell emelni, az a hulladék megelőzés, és azon belül a hulladékok hierarchiájának az elve. Egyébként majd arról fogok később beszélni, hogy a rendezvényeknél valójában nem is a hulladék probléma a legnagyobb probléma, de mindenképpen a legszembetűnőbb. Illetve amikor a körkörös gazdaságra való átállásról van szó, akkor is azért elsősorban a hulladék problémáról szoktunk beszélni. Nagyon sok vita van, például a lebomló eszközökről, sok vita van arról, hogy jó PET palackkal most akkor hogy legyen, de valójában ezeket a vitákat
Ezeket a vitákat sokszor az ipari szereplők gerjesztik. A gyártás mögött mindig nagyon sok pénz van, ahol nagyon sok pénz van, ott nagyon erős lobby tevékenység is van, de a környezeti szempontokat figyelmevéve a hulladékok hierarchiája az olyan, mint az egyszer egy. Abban nincs vita, abban konszenzus van, és én azt szoktam mondani, hogy ezeken az előadásokon kicsit így az ilyen divatos média szalag címeket is pufogtatva, hogyha csak egy dologra emlékeztek ebből a mai előadásból, akkor az legyen a hulladékok hierarchiája. Hogy nagyon fontos tudni, hogy a legelőnyösebb az a hulladék megelőzése és a minimalizálása. Annál kevésbé jobb, de még mindig elég előnyös az újrahasználat, és ami nagyon fontos, hogy az újrahasznosítás az már egy attól kevésbé előnyös megoldás, mert itt szoktak lenni a problémák. Hogy az újrahasznosítás ugye az, amikor feldolgozzák az anyagot, és valami újat gyártanak belőle. Ez nagyon nagy nyersanyag és nagyon nagy energiaigénnyel járó tevékenység. Emiatt sokkal optimálisabb az, hogyha egy adott terméket újra lehet használni, anélkül, hogy fel kelljen dolgozni. Tehát ugye a rendezvényiparban ugye erre a tipikus probléma az a poharaknak az ügye, hogy az egyszer használatos pohár, akár lebomló, akár újrahasznosítják, az sosem lesz annyira előnyös, mint egy olyan pohár, amit el lehet mosni. Vannak olyan anyagok, amiket már nem lehet újrahasznosítani, és még mindig jobb ennek az eufemisztikusan visszanyerésnek nevezett stratégiának a követése, mint a lerakás. De a visszanyerés azért mondtam, hogy eufemizmus, mert valójában égetésről van szó. Ilyenkor ugye hőt állítanak elő a hulladékból, tehát még mindig valami előnyt azért lehet belőle csinálni, de hát azért azt nem kell ecsetelni, hogy a hulladék égetés az mennyire egy előnytelen megoldás. És természetesen a leginkább kerülendő az a hulladékok lerakása. Mi ennek a jelentősége? Nagyon sokszor kell a rendezvények szervezésében döntéseket hoznunk beszállítókról, anyagokról, beruházásokról. Ezeknek a döntéseknek a meghozatalában segít a hulladékok hierarchiának az ismerete. Ebben segít, hogyha az ember tudja, hogy bármit is mondanak arról az egyszer használatos termékről, hogy azt majd visszagyűjtik, majd ez lesz vele, az lesz vele, de soha, az soha nem lesz olyan előnyös, mint egy többször használatos termék. Illetve mindig első helyen a hulladékok megelőzését, minimalizálását kell szem előtt tartani. Igen, és akkor itt van erről szó egy picit részletesebben. Ez ma egy nagyon nagy probléma igazából, hogy állati nagy marketinget kaptak az utóbbi időben a biológiailag lebomló termékek. Ezek sem mind komposztálhatóak. Szóval ezzel is külön fel kell jönni a figyelmet, hogy nem minden komposztálható, ami a biológiailag lebomló, de minden biológiailag lebomló az, ami komposztálható. Ami komposztálható, az az, amiből valóban humusz lehet létrehozni, hogyha megfelelő ipari körülmények között történik. Csak ez a probléma, hogy nem történik meg. Tehát bármikor is ezekkel lobbizik valaki, hogy de hát ez lebomló, akkor érdemes visszakérdezni, hogy igen, és akkor hova kerül, ahol ez a lebomlás ténylegesen megtörténik, mert ez Magyarországon nincsen kiépítve, még egyébként Európában sok helyen már igen, és Magyarországon is 2023. júniusától már kötelező lesz a úgynevezett barna kukás gyűjtés, úgyhogy jön ide is be a komposztálható termékeknek a visszagyűjtése, de ez egyelőre még nem áll rendelkezésre. Ezzel szemben mi itt Veszprémben szeretnénk majd azért a rendezvényeknek a komposztálható hulladékát visszagyűjteni, mert van a környéken olyan technológia, ami egy kis ráfejlesztéssel alkalmassá válik majd a komposztálásra, de ez még európai szinten is egy úttörő dolog, annyira, hogy amikor a Szigeten kipróbáltuk ezt a technológiát 2019-ben, akkor ezért európai díjat is kaptunk, az Innovációs Európai Fesztivál díjat, mert annyira friss még ez, hogy ez valóban megoldásra kerüljön, hogy ezeknek a komposztálható edényeknek, tányéroknak, villáknak, késeknek tényleges újrahasznosításra tudjanak kerülni. És,
és pontosan emlékezni rá, ott le, valahogy a K betű eltűnt, hogy ipari körülmény, de ott a K csak rossz helyre került, hogy ipari körülmények között lehet ezeket csak komposztálni, és hogy mindig, minden egyes alkalommal a többször használatos termékek, azok, ahogy ezt a hulladékok hierarchiájában bemutattam, azok előnyösebbek. És akkor maradjunk egy kicsit a hulladék megelőzésnél. Ahogy mondtam, ez a legszembetűnőbb probléma a rendezvények szervezésében. Itt egy pár olyan intézkedést felsoroltunk, amik ugye elterjedtek ma már a hulladék megelőzési céllal. A legfontosabb egyébként, hogy a hulladék az valójában pazarlás, és a pazarlás mellőzése az elvileg nem szabadna, hogy többlet költségekkel járjon. Ugye, tehát belegondoltok, mi a pazarlás, ha nem, az ellentetje, az nem, tehát a nem pazarlás, az nem járhat többlet költségekkel. Nagyon érdemes elgondolkodni azon, hogy hogyan lehet az értékláncokat úgy felállítani, hogy az egyszer használatos dolgokat teljesen le tudja építeni az ember. Az üveg és porcelán tálalás az egy régóta létező, elterjedt dolog, és mégis újra és újra látja az ember, hogy olyan helyen is felbukkannak az egyszer használatos tálalóeszközök, ahol az égvilágon semmi ok nincsen rá. Üveg és porcelán tálaláshoz kellékeket lehet bérelni, évtizedek óta ennek ki van épülve az iparága, és mégis sokszor egész magas színvonalú eseményeken is vannak dolgok, amiket egyszer használatos eszközökben adnak, érthetetlen. De egyébként itt azt is meg kell említeni, hogy például vannak olyan éttermek, vendéglátóhelyek, amik helyben fogyasztásra is egyszer használatos termékeket adnak. Ez teljesen elfogadhatatlan, és ezt valójában ezt jogszabályokkal kéne tiltani. Én nagyon remélem, hogy előbb-utóbb ez jogszabályokkal is tiltva lesz. Miért kéne egy olyan helyen, ahova beülsz, ahol van konyha, minden, ott miért kéne egyszer használatosba bármit is adni? Egy fesztivál környezet az más, ugye ott azért biztonsági előírásokat is figyelembe kell venni. Értelemszerűen vannak olyan rendezvények, ahol valóban az elképzelhetetlen lenne, hogy törékeny üveg, kerámia, tálaló eszközöket adjanak ki a közönségnek, de a rendezvényeknek is csak egy része ilyen, ahol tényleg könnyűzenei események, természetesen ilyenek, vagy egy nagy futballmérkőzés, de mondjuk egy filmfesztiválon egy fogadás, az már nem kéne, hogy ott egyszer használatos dolgok előkerüljenek. Igen, és hogy általában, és ez az, ami egy kicsit ilyen szemléletváltást igényel, hogy általában kell arra törekedni, hogy olyan minőségű termékeket használjanak az emberek, amik többször is használhatóak, amikben így láttad azt, hogy ez 5 év múlva is lesz mondjuk alkatrész, nem kell kidobni, hogyha elromlik. És ami nagyon fontos, és a rendezvényeken rendszeresen felbukkan, azok az ilyen egyedileg csomagolt termékek, amiket ilyen marketing ajándékok szoktak sokszor lenni, de akár a cateringben is az egyedileg csomagolt ketchup, meg az egyedileg csomagolt cukor, ez is, hogyha lehet, akkor érdemes ezeket elkerülni. Miért ne lehetne ezekre más megoldást találni? Hát van számtalan. Igen, a mosható poharak az lett az egyik ilyen zászlós hajója ezeknek a hulladék megelőzési programoknak. Csak a Sziget esetében 1 millió darab pohár az, amit kiváltottunk évente mosható poharakkal. Gondoljatok, hogy 1 millió darab pohár. Viszont azért az fontos tudni, hogy a mosható poharak is akkor környezetbarátak, hogyha a pénzt visszaadják érte. Ebben sajnos a Sziget is még le van maradva, de mi próbáljuk azért középtávon ezt figyelembe venni. Ez a zsetonos rendszer, ami így kezd elterjedni itthon, ez biztos, hogy nem tekintető elég környezetbarátnak, méghozzá azért, mert több tanulmány is levezette, hogy egy mosható pohár az ilyen 5-6 használat után térül meg környezetileg. Egy ilyen pohár, ugye vastagabb falu, több nyersanyag, több energia szükséges a legyártásához, illetve mosni és szállítani is kell, és hogy ezek a mutatók, ezek akkor kezdenek el pozitívba fordulni, hogyha azt a poharat legalább 5-6-szor használják. Azok a poharak, amiket nem adnak vissza, amiért nem adják vissza a pénzt, és amik otthon elkezdenek felgyűlni, azok valószínűleg nem érik meg ezt az 5-6 életciklust.
Úgyhogy emiatt én magam, illetve is itt a veszprémi eseményeken azt képviseljük, hogy a mosható poharért vissza kell adni a pénzt, az akkor igazán környezetbarát, és én mindenkit arra sarkalok, hogy ahol lehet, ott adjon is hangot a negatív véleményének a zsetonos rendszerrel kapcsolatban, mert ennek előbb-utóbb el kell jutni azokhoz, akik ezt üzleti alapon rákényszerítik egy csomó vendéglátóhelyre, és ezáltal rákényszerítik a látogatókra is. Még annyit érdemes kiemelni covidos időszakban, hogy a mosható poharakat is lehet higiénikusan kezelni. Sokan ettől tartottak, hogy hát vajon az még ugyanolyan higiénikus tud-e lenni, de igen, tehát hogy ezt 90 fokon mossák, zárt rendszerben tárolják, zárt rendszerben szállítják, tehát ugyanúgy, amikor előveszik a pultban, akkor az egy higiénikus gyártósorról lekerült termék, akkor is, hogyha nem új, hanem elmosott. Igen, az ingyenes ivóvíz is egy részint hulladék megelőzésű célú, de azért egy kicsit ennél tovább mutat. Kézenfekvő arra gondolni, hogy ezzel a PET-palackok számát lehet csökkenteni a rendezvényeken, mert emberek meg tudják tölteni a kulacsukat. Ilyen szempontból ez egy hulladék megelőzési kérdés. De azért ennél több is. Tehát főleg amikor a nyarak egyre melegebbek, az emberek részt vesznek ezeken az eseményeken, az egészséghez való joguk is az, hogy ivóvízhez jussanak. A tiszta vízhez jutás, ez egy demokratikus alapjog. Egyébként az ENSZ 2030-as céljai között is szerepel, hogy a tiszta vízhez hozzá lehessen jutni. És én nagyon örülök, hogy itt az EKFS kritériumrendszerbe ez bele tudott kerülni, itt ez egy előírássá vált az itteni rendezvények számára, hogy lehetőség legyen vízhez jutni ezeken a rendezvényeken. Egyébként, megint csak ugye európai trendeket ígértünk az előadás címében, az fontos látni, hogy több európai országban is ez törvény által kötelezettség. Egy francia szórakozóhelyen az teljesen természetes, hogy így poharakba töltve az ivóvíz ki van rakva a büfépultra. Oda mész, elveszel egyet. Ugyanez az angol rendszerben, ahol ivókutak vannak szórakozóhelyeken, fesztiválokon. Ott sem maguktól jutottak erre egyébként a szervezők, hanem ezt szabályozzák. Ez egy kötelesség, hogy tiszta ivóvizet, csapvizet biztosítsanak a szervezők. Itthon még óriási üzlet van a PET-palackos víz mögött a rendezvényeken. Nem véletlen, hogy mindig látjátok a szponzorlogókat, a különböző ásványvízgyártóknak a szponzorlogóit. Itt nagyon kemény munka lesz ezt elterjeszteni, én azt hiszem itthon. És akkor most értünk el a közlekedéshez. Tudnék, ez amit kevesen tudnak, hogy valójában a nagy rendezvényeknek a környezet terhelésén leginkább a közlekedés felelős. Hogy egy egészen vad dolgot mondjuk pont a Sziget-Fesztivál esetében, ahol nagyon sok a külföldi látogató, akik sokan repülővel érkeznek, a mérések szerint a CO2 kibocsátásnak a 80%-a, ami a látogatóknak az utazásaiból adódik, de ennél is vadabb, hogy vannak olyan típusú események, ismerik ezeket az ilyen több ezer fős konferenciákat, mondjuk orvoskonferenciák, mérnökkonferenciák, ahova mindenki berepül gyakorlatilag, több ezer ember berepül egy ilyen kongresszusra, ott 98%-a a rendezvény teljes CO2 kibocsátása az a résztvevőknek az utazásából fakad. És ez azért nehéz téma, mert amíg mondjuk a hulladék megelőzés intézkedéseket, azokat a szervezők saját hatáskörben tudják bevezetni, azt nagyon nehéz szervezőként megmondani, hogy ki mivel jöjjön ide. Azt nagyon nehéz elérni, hogy egy angol vendég az ne repülővel jöjjön. Hozzá kell tenni, talán nem is az angol vendégnél kéne elérni, hogy ne repülővel jöjjön, hanem mondjuk a németnél, aki viszont remek vonatközlekedéssel tud ideérni. Az igazi probléma az, hogy
egyrészt nem, nincs ez a helyén kezelve, nem, ezek a nagyon magas környezetterhelési arányok, ezek nem kaptak még elég publicitást, illetve az, hogy maga az a szemlélet terjedt el, ahol amikor szervezel egy rendezvényt, és azon gondolkodsz, hogy fognak idejönni a látogatóid, akkor az első gondolatod az, hogy jó, de hova fognak parkolni. És nem azon gondolkozol, hogy oké, okay, hogy fognak idejönni a vasútállomásról. Miközben azon kéne dolgozni, hogy a látogatóknak alternatívákat kínáljunk, és ne ezt a legkézenfekvőbb megoldást, hogy gyere ide, valahol le tudod tenni a kocsit, és majd úgy tudsz részt venni az eseményen. Egyébként, ha négyen beülnek egy autóba, akkor amúgy CO2 kibocsátás tekintetében ez még nem lenne igazán kritikus. Persze sehol nincsen egy vasúti közlekedéshez képest, tehát nem, ne értsetek félre, soha nem lesz, még egy 4 fős autó sem lesz versenyképes a vonattal CO2 kibocsátásban, de azért, ha négyen ülnek egy autóban, az már egyébként nem olyan rossz. Itt más problémák kerülnek elő. És ezek már nem a klíma, hanem például a szárazföldi ökoszisztémák védése, hogy megint visszacsatoljak egy 20-30-as célra. Ez az az helyzet, amikor virágágyástól a cseresznye fáig mindenhol parkol valaki. Ismeritek talán ezt a jelenséget, amikor egy-egy rendezvény környezete, az egész az így átalakul egy ilyen hatalmas parkolóvá. Ha legalább parkolóvá alakulna, de még csak nem is parkoló, hanem csak egy ilyen káosz, ahol egymás hegyén hátán állnak a különböző autók, ráadásul ez ugye lokálisan a légszennyezettséget is növeli, a zajt is növeli, a helyiekkel való konfliktusokat gerjeszt, ami szintén egy fenntarthatósági probléma. Tehát a CO2 kibocsátáson túl is egy csomó gond jár a megnövekedett autóforgalommal. Egyébként, hogy egy helyi példát mondjak erre, nem tudom hányan jártatok az Ultra Balaton nevű eseményen. Én az elmúlt években párszor részt vettem. Gyakorlatilag egy ilyen összefüggő közlekedési dugóvá változik a Balaton teljes kerülete, mert van 30 váltópont, és mindegyik váltópontnak egy ilyen 1 kilométeres körzete, az így megtelik autókkal, dugóban araszolás van a váltópontokhoz ki, a váltópontokhoz vissza. Ez azért van, mert semmifajta stratégiája nincs a szervezőknek arra, hogy egy 13 fős csapat, amelyik mondjuk ugye a különböző pontokon váltja egymást, az miért ne jöjjön le 8 autóval? Mert ez szokott történni, hogy egy 13 fős csapat az 8 autóval érkezik, mert mindenki máshova jön, meg máskor fut meg minden, és nincsenek rákényszerítve sehogy se a résztvevők, hogy így elkezdenek azon gondolkodni, hogy lehetne ezt megoldani kevesebb erőforrásból. A közösség közlekedésnél az a probléma, hogy leginkább csak szemléletformálással lehet valamit elérni, nem olyan, mint ahogy említettem, akár az ivóvíz, hogy mint szervező el tudom dönteni, hogy ivóvizet hogyan biztosítok, vagy a hulladékmegelőzés. És akkor az ilyen kérdéses hatékonyságú eszközökkel lehet csak operálni. Az, hogy milyen sorban rakod a különböző opciókat mondjuk a weboldalon. Azért kutatások azt alátámasztják, hogy ez számít, de csodát azért nem nehéz ettől várni, hogy az autós közlekedést azt legalúra sorolod, de azért mégis valamit így kifejez a szervezők szándékaiból, hogy amikor oda kattint az, hogy hogy jutok ide, akkor az autózás az legalul van. Egyébként vannak nagyon szép eredmények, megint egy európai példát említenék. Hollandiában az idei Forma 1 futamot meg tudták rendezni autóforgalom nélkül. Ami nagyon tényleg, szóval a Forma 1, ami az egész arról szól, hogy az autó köré épül ennek a kultúrája, de az idei Forma 1-es futamon gyakorlatilag minden csatornán azt hangsúlyozták a szervezők, hogy nem biztosítanak parkolóhelyet, nem lehet megközelíteni magát a versenyt autóval, és aki jön, azt ők közösségi közlekedéssel várják, és ezáltal el is érték a céljukat, hogy egy ilyen esemény, mint a Forma 1 futam, az megnövekedett autóforgalom nélkül zajlott le, de, hogy legyen egy jó hírem is, magyar példa is van erre, nem csak Hollandiában értek el már ebben eredményeket, nem tudom, valaki hallott-e róla esetleg, hogy az új Puskás arénában, az új sportcsarnok, vagy 62, nem sportcsarnok, ugye stadion, 62 ezer fő stadion, hány darab parkolóhely van? Valaki hallott erről? 500.
És amikor átadták, akkor nagy felhördülés volt, hogy úristen, hát ezt kigondolta komolyan, hogy egy 62 ezeres stadionhoz 500 darab parkolóhelyet biztosítsanak csak, és sokan gyorsan bevitték ezt az intézkedést azzal, hogy ez az egyetlen módja annak, hogy az embereket rávegyük, hogy ne üljenek autóval, hogy nem biztosítunk parkolóhelyet, remek a tömegközlekedés, ott áll meg metró, távolsági buszpályaudvar, minden ott van. Kiszámolták, hogy tömegközlekedéssel hamarabb tudod elhagyni a területet, mint hogyha annyi autó egyszerre próbálna meg kiállni a területről. Úgyhogy vannak itthon is jó példák, és szerintem még lesznek is, mert több rendezvény is küzdik az autóforgalommal, és ez a szemléletváltás azért szép lassan talán lezajlik. Ennél egy kicsit ugye más téma, a szelektív hulladékgyűjtés. Én nagyon mélyen nem akarok belemenni, erről nagyon sokat lehetne beszélni. Itt talán csak annyi az érdekes, hogy ez viszont pont a másik véglet, mint a közösségi közlekedés. Ez tényleg a szervezőn múlik, hogy be tud-e vezetni egy hatékony szelektív hulladékgyűjtést. Ennek, hogy ez miért lesz hatékony, ennek megvannak az eszközei. Ha itt most rendezvény szervezők ülnének, akkor erről érdemes lenne tényleg külön beszélni nagyon hosszan, apróságokról, hogy a gyűjtőedényeket hogy kellő számban kell kihelyezni, hogy hogyan kell integráltan kezelni a szelektív hulladékgyűjtést, a kommunális, tehát a hagyományos hulladékkal, hogyan kell ezt megfelelően monitorozni, hogy az eredményeket is figyelembe tudja venni az ember, de szerintem nem menjünk ebbe bele igazán mélyen, ha valakit külön érdekel, akkor én örömmel beszélek erről még órákat. Úgyhogy más intézkedések jönnek. Most egy olyanról van szó, az étkeztetés, ami amikor a kritériumrendszert összeállítottuk, akkor azért viszonylag hátrébb sorolódott, de jól mutatja, hogy ez az egész fenntarthatósági diskurzus a rendezvényiparban, ez milyen dinamikusan változik, hogy mostanra egyre inkább úgy tűnik, hogy az étkeztetésnek a megváltoztatása válik a zászlós hajójává, a zászlós hajó projektjévé egyes szervezőknek. Az étkeztetésre azért lehet tudni, hogy nagyon nagy környezetterheléssel tud járni a bizonyos élelmiszereknek az előállítása, elsősorban bizonyos hús élelmiszereknek az előállítása, és ezért a vegán vagy vegetáriánus kínálatnak a növelése az egy hatékony módszer a CO2 kibocsátás csökkentésére, és ezen belül is a húsos kínálaton belül is a szárnyasoknak és a halak mennyiségének a növelése. Miért kezd népszerűvé válni ez az intézkedés csomag? Azért, mert valójában ez nem igazán kerül pénzbe szervezői oldalról. Tehát nekem előírni szervezőként azt egy catering szolgáltatónak, hogy figyelj, legalább 20%-ban vagy 25%-ban zöldségalapú élelmiszereket kínálj, vagy akár még nagyobb arányban, mert erre vannak most már példák. Ez nekem szervezőként nem kerül semmibe. Az se kerül semmibe, hogyha azt mondom neki, hogy figyelj, légy szíves, a kávét az fair trade forrásokból szerez be, egy kicsit hümmögni fog, hogy hát az drágább 20%-kal, én meg majd akkor megvonom így a vállamat, és azt mondom, hogy kalkuláld bele az árba, vagy kifizetem én, vagy meg majd jön valaki, aki ezt elvállalja. Igen, valóban egy ilyen agresszívebb üzletpolitikát kell ebben az esetben folytatni szervezőként, de hát sajnos így lehet elérni dolgokat. A helyi és szezonális alapanyagok használata ugyanígy kitűzhető célul, ugyanúgy ezeket lehet érvényesíteni, még egyszer hangsúlyozom, ez nem igazán kerül szervezőként pénzbe, vagy ha igen, akkor nem szignifikánsan többe. Most attól, hogy bizonyos alapanyagokból majd mást használ ez a végösszeget, azt nem fogja úgy befolyásolni, hogy ne érné meg. És nagyon érdekes, hogy ma ez annyira fontossá vált, hogy most egy-egy fenntarthatósági nagyobb kampánynak a fenntartható étkeztetésre való átállása lett az egyik ilyen alapeleme. Nem tudom, mennyire hallottatok például, hogy a Coldplay zenekar az most állt elő egy új fenntarthatósági stratégiával. Hallott erről valamelyik kötök? Feltételezem, hogy a Coldplayről hallottatok.
És érdemes, nem fogom tudni most részleteiben elmondani, de érdemes megnézni, ők már 4 évvel ezelőtt abba hagyták a turnézást, arra hivatkozva, egyébként ez nem igaz, de arra hivatkozva, hogy akkor fogják folytatni a turnézást, hogyha megfelelően fenntartható alapokra tudják helyezni, mert a turnézás az egy nagyon, nagyon, nagyon energiaigényes, elég környezetszennyező dolog, pláne akkora méretekben, mint ahogy a Coldplay csinálja, tehát ott azért el kell képzelni mondjuk 200 embernek az utaztatását, 20 kamionnak, óriási szervezéssel jár. Na például a Coldplay most úgy döntött, hogy ezt a 200 embert, akiket nekik naponta kell étkeztetni, őket teljesen zöldség vagy zöld alapú húsmentes étkeztetésre fogják fogni. Hát erre nekem a Live Nation-nek az ügyvezetője azt egy hete azt mondta, hogy igen, ilyenkor szokott az lenni, hogy a ródok így rendelik be a pizzákat nagy tömegben, mert egész nap pakoltak és hiányzik nekik a hús, de minden esetre a Coldplay policy szinten ezt most megpróbálja. Egyébként más érdekes kísérleteik is vannak, tényleg érdemes utána nézni, szerintem most ebbe részesebben nem megyek bele. De ott is látszik, hogy az étkeztetés az ilyen kitüntetett szerepet kap. A másik egyébként az a Bryan Adams, aki a saját turnéját azt úgy szervezte meg, hogy teljesen húsmentesen étkeztette a stábot. Állítólag ott is felháborodás volt, de ez csak a pletykák, ezt nem lehet biztosan tudni. Nagyon sok kritika érte a klímacsúcsot, ugye most volt a COP, és nagyon sok kritika érte a klímacsúcsot az étkeztetés miatt. Két dolog miatt, a repülés miatt, nem tudom, azt, hogy 400 darab magánrepülővel sikerült megérkezni, de a másik kritika az étkeztetés miatt írta. Megan Jones, aki ennek az egész fenntarthatósági rendezvény szervezésnek egy kitüntetett ausztrál szakértője, több könyvet is írt, ő egy hosszú bejegyzést tett közzé arról, hogy valójában az étkeztetésen lehet mérni azt, hogy egy szervező mennyire gondolja komolyan a fenntarthatósági intézkedéseit. Mert itt nem kifogás az, hogy de sokba kerül, problémás, itt egyszerűen csak el kell dönteni valamit, és utána azt bevezetni. Hogyha komolyan gondolja a szervező, akkor ezt meg is tudja tenni. Emiatt én most már kicsit sajnálom, hogy mi magunk itt, amikor a kritériumrendszert összeállítottuk, ezt egy kicsit hátrébb soroltuk, de jól látszik, hogy ez egy ilyen dinamikusan változó diskurzus, ahol bizonyos dolgok akár csak az elmúlt fél évben kerültek annyira előtérbe, amit korábban nem lehetett látni. És akkor itt egy kis kitérő erre a húsipari problémára. Óriási területigénye van, rengeteg energiával jár a húsok előállítása, víz- és talajszennyezéssel. Hoztam pár ilyen ábrát, hogy egy burgernek az előállítása az 6 hónapnyi WC lehúzásnak a vízigényével, vagy 3 hónapnyi zuhanyzással jár, illetve itt van egészen lebontva, hogy melyik terméknek a burgerből az előállítása, sajnos ez gallonokban van, tehát az ugye 4 literrel kell számolni, én kiszámoltam. A marhahús pogácsának az előállítása az 2498 liter, tehát 2,5 köbméter víz a marhahús pogácsa előállítása. Ez ilyenkor hitetlenkedik. Itt ugye arról van szó, hogy az a szerencsétlen marha, az ugye egész életében issza a vizet, legeli a füvet még locsolják is, és ahhoz, hogy 1 kiló marhahúst előállítsanak, ahhoz végül 15 000 liter, tehát 15 köbméter vízre van szükség. Ezzel szemben azért látszik, hogy a zöldségek azok mennyivel, pedig ugye ott is locsolni kell, hogy a zöldségek mennyivel előnyösebbek, mert az egy salátalevél, az csak 0,75 liter vízzel jár, a 2 szelet paradicsom meg 3,78 literrel. Szóval azért látszik, hogy a 2,5 köbméternyi, 2500 liternyi víz a húspogácsában, az milyen irtózatosan nagy eltérés ehhez képest. Ezt csak azért osztam be ide, hogy egy kicsit jobban érthető legyen, hogy miért is lett vajon ez az étkeztetés megszervezése ennyire a fókuszban az elmúlt időszakban. Még egy másik jellemző dolog a rendezvényeken, hogy ezek a szóróajándékok, amikkel tényleg mindenhol lehet találkozni.
és nagyon-nagyon sok, nagyon rossz gyakorlat terjedt el a szóróajándékokban. Egyfelől az, hogy nagyon sok teljesen fölösleges dolgokat csúsznak rá az emberre. Ez jön magában rossz. Olyan szóraajándékokat kell biztosítani, amiknek van értelme, amiket az ember hosszú távon tud használni. Ha esetleg egy ilyen dolognak a szervezésében vesztek részt, akár marketinges oldalról, amúgy ugye a szóraajándékokat nem a rendezvényszervezők szokták definiálni, hanem a marketingesek. A marketingesként, amikor azon gondolkoztak, hogy akkor milyen szóraajándékot adjunk a résztvevőknek, akkor mindig tegyétek fel magatoknak azt a kérdést, hogy vajon ez a dolog ez hasznos-e, hosszú távon hasznos-e, vagy csak jól néz ki, vagy csak vicces. Ha csak jól néz ki, meg csak vicces, akkor keresetek valami mást, ami jól néz ki, vicces és hosszú távon is használható. Valami olyan minőséget mutat meg, amire büszke tudsz lenni, hogy a te logód, a céged logója rajta van azon a minőségen. Funkcionális, hogyha esetleg saját anyagokat tudsz újrahasznosítani, az is szuper ilyen táskáknál. És hát ugye fontos, hogy egy még környezetbarát módon is legyen csomagolva, és sajnos nem tudom, hogy itt miért nem azok a képeket tettük be, amikre egyébként nagyon büszkék vagyunk, hogy itt az LKF-nél sikerült ilyen merchandising termékeket előállítani. Itt van a kép majd mindjárt talán. Ezek azok is. Ugye, ezek azok is. De nem, talán nem a leglátványosabbak, mert a nagyon klassz, látványos táskák készültek a korábbi rendezvények molinóiból, és ezek nem is olcsóak ráadásul, ezek értékeket képviselnek, és nagyon jól erősítik azt a brandet, ami fel van rajtuk tüntetve, azzal, hogy egy magas presztízsű termékre kerültek rá. De igen, a táskákra ez már utal, de készültek tök jó kulacsok is. Szerintem talán már találkoztatok ezzel, vagy láttátok, vagy ha esetleg még nem, akkor még biztos, hogy fogjátok ezeket látni itt a 2023-as évadig. A papír és textil ipari termékeknek a beszerzése is azért a rendezvényeken jellemző szokott lenni. Pólókat nagy számban rendelnek szervezők, hogyha esetleg egy könnyűzenei produkcióról van szó, akkor ugye ez egy komplett pólóiparágat tart már el lassan. Ezek a bevételek az elmúlt években dinamikusan növekedtek. Itt azzal lehet zöldíteni, hogy olyan labelök által akkreditált termékeket szerez be a szervező, amik azt tükrözik, hogy mondjuk megfizetett munkások állították elő ezt a terméket. Ugye a textiliparról van szó, hogy nem ismeretlen ez a jelenség szerintem senkinek, hogy nagyon-nagyon alul fizetett emberek nagyon rossz körülmények között, nagyon távoli országokban gyártják azokat a termékeket, amiket árulnak. De az, hogy organikus anyagokat használnak, vagy átlátható ellátási láncot használnak a gyártók, azokat mind ilyen különböző logókon lehet lekövetni. Nagyon fontos, hogy olyan, ezek, amiket itt felsoroltunk, azok független akkreditációjú logók. Nagyon sok gyártónak van saját zöld logója. Na most ezek azok a bizonyos dolgok, amiket nem nagyon lehet tudni valójában, mi van mögöttük. Erre szokták rámenni, hogy na ez a greenwashing. Amikor nem egy független cég akkreditálja az adott szervezőnek a tevékenységét, addig nem igazán lehet tudni, hogy valójában mi van a tevékenység mögött. A FSC-t ezt talán sokan ismeritek, a papír és fa termékeken szokott rajta lenni, és azt fejezi ki, hogy fenntartható fakitermelés van, vagy fenntartható erdőgazdálkodás van az adott termék mögött. Még ide beraktuk a rendezvény területének megóvását, mint kritériumot. Talán nem ismeretlen senkinek ezek a képek, amikor egy rendezvénynek a területe az teljesen elrodálódik a gépjárműforgalom miatt, a taposás miatt, illetve hát sokszor szennyeződések is kerülnek a talajba, ugye vendéglátás van ott, néha a vendéglátósok nekiállnak mosogatni a bokor alatt. Sok probléma van, nem akarnék ezekbe részletesen belemenni, mert ez megint egy kicsit ilyen szervezés technikai, de azért annyitán érdemes elmondani, hogy ugye elég nagy
romantika van a körül, hogy a rendezvényeket ilyen szép zöld környezetben érdemes tartani, mert az így jó hangulatot áraszt, és ez így is van, de azért, hogy környezeti szempontokat nézed, akkor valójában ezek a úgynevezett zöld mezős rendezvények, azok nem annyira szerencsések, mint a barna mezősek, vagy mint az urbánusok. Tehát egy rendezvény térnek sokkal alkalmasabb az, ami mondjuk le van betonozva, és ami nem füves, ahol egyébként van infrastruktúra, van csatorna, van áram. Tehát ezek a nagyon szép zöld területek, ahova az rendezvényeket álmodnak az emberek, ez sokszor azzal jár, hogy oda kell vinni mindent, sokkal több erőforrással jár, sokkal több CO2 kibocsátással, illetve tönkreteszi a talajt is. A legnagyon klassz, sőt azt akartam mondani, hogy nincsen, a legklasszabb rendezvények között is nagyon sok olyan van, amiket tényleg régi piacokon tartanak akár, vagy ipari területeken, és itt el kell mondani, hogy nekem a kedvenc fesztiválom egyébként a Veszprémi utcazenei fesztivál, ezt már azelőtt is így gondoltam, mielőtt elkezdtem bekapcsolódni az itteni munkába, és amúgy pont ezért, mert urbánus környezetben valósul meg, nem a természetet rongálja, gyalog megközelíthető, tehát abszolút környezeti szempontból messze-messze erőnyösebb, mint a legtöbb hasonló könyvzenei fesztivál. Igen. Most kérdezhettek, hogyha van esetleg kérdésetek, illetve utána még ezt a pici időt ki fogom használni arra, hogy egy gyors kis ízelítőt adjak a körforgásos gazdaságról, hogyan integrálódik a fesztiválszervezés, és aztán a Maresz még el fogja mondani, hogy hogyan lehet csatlakozni hozzánk.